Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a mixedrealitieshungary folytatódik a borzongás, LMV 2, és amint látjátok, immáron magyarul elkészült hozzá egy gépi fordítás, hát meglátjuk mennyire érthető, hát remélem, hogy egész jól sikerült, hát ha nem, akkor visszaállunk angolra, néha azért rosszabb egy félrefordított magyar, mint az angol. Tehát reménykedjünk benne, hogy jó, tehát ott hagytuk abba, hogy lenyomoztuk az első áldozatot, csórónak kivették a szívét, kiderült, vagyis hát rájött a gágyi, hogy a tóból jött ki, ott a fánál, aztán hogy miért azt nem tudja, plusz megtalálta ugye a írományunkat, amit Ellen ír a sötétségből, és azzal próbálja magát kijuttatni. Megtaláltuk, arra is rájött, hogy valószínű, hogy minden lépésünkről tud, aki írta, hát nyilván nem tud, de ő írja, úgyhogy így történik a dolog. Aztán mi célja van ezzel a sötétségnek, azt nem tudom, hogy kiengedte az öreget, és feláldozták, de hát majd kiderül, reméljük. Na nézzük. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. Egész jó a fordítás eddig. With your technique, these hunches were moving fast. Igen. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Egész jó van fordítva, te. Egyre jobbak, úgy látszik ezek a gépi fordítások. Ó, de jól néz ki, oda nézzetek. Dicsak buksi, az élethű nagyon. No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Kurva élethű az autó, és tényleg mint egy film szinte már. Kitettek magukért a gyerekek. Na, FBI more. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell Ja. coffee. Igen? Na, ez ma kávézik Max Payne. Bright Falls, Washington. Na jó van. De kurva jól néz ki ez a város. Te csak buksi, mi van veled? Rosszul vagy összerakva? Ó, csoró, ez már szerintem bolond is. Mit árulsz, api, kávét? Hagyjál már egyet. Csóró, közben itt depizik. Hát nem sokat beszélnek. Ezek itt mit csinálnak? Szarvas fesztiválja, igen, az lesz. Ah, gyönyörű lesz, igazi cséri tele, papi. Hát biztos jó szórakozás lesz. Hát nehéz volt kitalálni, api. Látom, tudsz olvasni, bazd meg. És kávét is hoztam, na. Jó csicska vagy. Nice to meet you, Sheriff. Sheriff úr. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Kávét és pitét isznak, az jó. Take your time. Na jó, ez egy kicsit ott félrement a fordítás, azért a pitét nehéz meginni. Tehát óvatosan, hogy gyerekek, semmi disznókodás, addig bemegyek, körbenézek. Kurva jól néz ki, megbaszod magad. Tikasavas eső. Hé, fater, nézd csak ide. Happy. Mintha itt se lennék. Mit nyomkorászol? Telefont. Melyik volt az? Hol van ez a két csöves? De csak itt ez ilyen csöndben vannak. Furcsa ez a város, sok itt a bolond szerintem. Ezek ők.
Excuse me. Kerek. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? Te vagy az anyukám. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress A after szemetet ott hagytad, Take a bánat. bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Na nézzük. Miért voltál ott a gyász? What were you doing at Cauldron Lake last night? Figyelem a búrád. True crime. Mert tudsz We're írni? here from New Dicsak. York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Az. Nem gondoltam, hogy írni is tudsz. Na, és mit So láttál? what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake. Na, Dicsak, látta. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless be volt. skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with Csóró. knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't De enough. elég. They were shouting, cult of the tree, Faszektája. the cult of the tree, Igen. cult of the tree. Az a fával van valami. And then we found out. Mit The whole találtatok? thing was, Ó, ez mi volt ez a bevillanás? that's all. Valamit találtak. És még nem mondod el, Kecseg, hogy mit találtál? Na nézzük, profilozzunk. Ó, Cauldron Lake. Na The nézzük. Bookers were at Cauldron Lake. Ott voltak persze. Miért? Hát was mondták. built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Úgy tűnik. Láttak az íróba és a tatóba. Hát igen, az első részben. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The Az. cult wants their spruce tree back, Tammy. Find Goed your van je, neighbors, Juket. Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Na, jó van. Fasza. Van itt még valami? Nézzük meg. Ügytábla. Hát szaporodnak itt a dolgok. Esetek. Na nézzük. Azt mondja Alex Casey. Van valami nyom. Aztán Cauldron Lake Camping közelében talált ebéddoboz. Igen, azt megtaláltuk. Valóban. Görög van a falóban. És hova rakjam, te gyász? Nem látom, bazd meg, ide valahova. Think. Gondolkodj, bazd meg. Hát itt a bizonyíték. Oda tett föl. Azaz. Jó, fasza. Vannak még esetek, azt mondja, hogy Cauldron Lake Murders. Azt mondja, hogy akkor ők szemtanúk. Na, majd a faszom, gyilkosság, áldozat, nem az kell. A profil sem kell. És hol van a izé? Gyilkos profil. Áldozatok, hol vannak a szemtanúk? Volt egy olyan is. Nem találom. Oda rakja ide. We're dealing with an organized group of killers. Hát az Not a biztos. lone serial killer. Az biztos. A fakultusza. Vannak itt még esetek, azt mondja. Kultikus rejtekhelyek. Aha, szektás rejtekhelyek. Volt ilyen. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more.
Igen, ezt figyelni fogjuk. Baszonszád. Berakott ide még egy csomó szart. Nem oda? Akkor ide. Ha nem olvasom el, akkor úgy nehéz. Mi az? Szektás rejtekhelyek az üstökös tónál. Jó. Vannak még itt esetek. Azt mondja, hogy itt a fakultusza. Itt van. Szépek. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Hát az biztos. Hát van itt még ez meg az. Kultisták szarvas állarcot viseltek. Hát ez biztos. Mi van odaírva? Látom a kurva fénytől. Szektár pszichológia? Lehet. Gajagból készült. Nagy mennyiségű készlet egy asztalra terítve. Nem oda kell. Milyen szekta? Gajas. Oké. Nem oda kell. Ez valami új. Itt ez jó hosszú. Ki van benne? Hát azt még nem tudjuk. Hogy ki van benne. Hát gondolkodj, bazd meg. Ez csak oda rakja. Szektár pszichológia, előbb nem rakta oda a kutya. Na, biztos ide kell nyomni, és nem ide. Na mindegy. Jó. Eddig jók vagyunk. És akkor még azt akartam megnézni, hogy fegyverfejlesztés már van 3. Ilyen kis darabot összeszedtünk. Ez mi? If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Wide Valley. Ez valami pia. Na nézzük a fegyverfejlesztéseket. Ez több golyó. Mennyink van? 3. Hát abban semmit nem tudok. 3-mal ami a gyászt csináljak. Ez kb. Semmire való. Profiling. Tudok a kéziratok. Ez megvan. A térkép. Azt hiszem végeztünk. So you found something there, right? Na mondjad, A api. necklace these cultists may have dropped. Igen, azt. El akartad adni az aciba mi? Te gyász. It's evidence. You need to hand it over. Ennyi. Nincs zaci, api, add csak ide. Én is mondanám. Na, nézd meg, már vitted volna mi? Kapsz érte egy kis aprót, kutya. Hát csak ide. This could prove to be helpful. Egész jó ez a Do me a buksa. favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Oh friends. God. Saga! Na, Saga Anderson. ezt hogy ismert meg? As I live and breathe. Na, I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to you. na mi történt a kislányával? How are you? I'm sorry. Who are you? Na tessék. I don't know what you're talking about. It's me, silly. Butus. Rose. You know me. Hát I don't nem think úgy I tűnik. do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Na tessék. Daughter. That's so weird. You don't remember. Hát nem fulladt meg. Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Na tessék, Happens on anyukám. TV all the time. Te se tudsz No. róla. You're mistaking me for someone else. If you say so. Pedig a nevemet tudta, hogy annyira nem téveszthet össze. Anyukám, ezen gondolkodjál egy kicsit. Szar van a palacsintában nálad is akkor. Hogy lehet, hogy ő is csak egy ilyen kitalált valami. Nightingale testét. Menj a sheriffhez.
Na jó, hát akkor megyünk boncolni, gyerekek. Eljött az idő egy kis boncolásra. All set? Kész vagyok, might api. be out the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Na, menjünk, erről van szó. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. Hát ezt mondjuk eddig is Cult of the tudtuk. tree. Az. Cult. Fuck. Have you heard of this Örök, cult hogy of the tree, söpröget. Sheriff? Only the urban legend. Itt nézel, In the woods fater. at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. D&D-t, ez jó. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah. Olyan, api, fog már be a pofádat, mennénk. Your best. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Apikám. Az IQ-teszted neked is negatív lehetett. Édes Istenem. Ha vannak itt formák. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Bizony. Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Kürtbéli eset. Why? De az autó, hogy csillog. Jó, az a ray tracing. She even knew my name. Igen. It's all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Akkor is tudta a nevem. Biztos igaza volt. Na, itt vagyunk. Ki az a csöves bánat? Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look. Ez as az a soon as két possible. hülye. Lead the way, Sheriff. Menj, api, most előre mehetsz. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. How are you? Hogy? Ki? Ki szól? Jó vagyok. Bárki is volt az. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. Az jó. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Na tessék. Közös a hullahás csórók. Bazd meg, de sötét van itt. Hát a számlát se fizettétek be, bazd meg, itt sötét van. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Ja. Szavasz, anyukám. De vigyázz, vágtad magad. Na, ne haragudjatok, de nem sokat látok. Okay. Itt már van villany. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Hát, azt mondjuk látom, hogy krónikus baby cookie szindrómába szenvedett csóró. És hát eléggé kimarták itt a szívét. Ó, csórikám, na nézzük meg. Mi volt a halál oka? Mi volt a halál oka? Hát ez nem elég ok, te. Édes Istenem, mi volt a halál oka? Észrevetted? Ja, valamit benne hagytak. Mit? This looks like text. A tattoo? Tetoválás? Strike me as a tattoo guy. Hát nem. Defensive wounds. Csóró. Put up a fight. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Igen. It doesn't add up. Hát ez nem. Nézzük a There's szívét. writing on here. Szívére van írva valami? Can't make it out. Nem tudja kivenni. Írás? Az. Manage that. Hát jó kérdés, de mindjárt megnézzük. Na, tehát akkor vissza ide. Na nézzük, mink van. Szektás nyaklánc. Az biztos, hogy ide rak... Mondom, biztos, hogy ide rakjuk. És nem rakja ide, bazd meg. Kultikus szimbólumok, akkor oda kell inkább rakni, igen. Aha. Jó, mink van még. Eseteket is meg kell néznünk. Azt mondja, hogy üstökös tónál. Ez lesz az Nightingale csóró. Na nézzük, pattintsuk ki, itt van. Time to see what Nightingale's body can tell us. Hát igen. Na nézzük.
Valamit, amit megtudhatunk. Testet előkészítették, reméljük, jó, hát azt tudjuk. Valamit megtudhatunk a holttestből. Meg. Egy teszt. Rituális írás. Ezt a szívreitek, hogyan nem tudom kivenni, mi áll rajta. Hát ez az. Mi ez? Az izületek felpuffadása, hosszú távú vizesedésre utal. Hát arra. Én is azt mondom. Hát ez nem jó, igen. Mi van még itt? Ja, a holttesthez kell rakni, igen. Ezt is biztos szerintem. Mi ez? Zúzódások védekezése. Igen, hát szerintem azt is ide kéne. Úgy. Elmosodott szöveg az áldozat bőre alatt. Nope. Az nem ide. Mákos felszakadt, valami látható belülről. Szerintem az se ide, azt ide. Hát mondjuk az egyértelmű volt. Hát sokat volt a vízbe csóró, hát nem áll össze. Már hulla volt, amikor kijött. Csóri. Rituális írás. Az jöhet ide. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Ismeretlen furcsa tovább szívem van bele, jó? Semmi értelme. Érdekes, igen. Ez valóban érdekes. Profilingban nincs most semmi. Ha csak a Nightingale-re még nem tudunk. Missing person, page, ezek meg voltak. Jó. Nézzük, mi van belül. Ó, csoró, de szép. Jó, meg van puffadva tényleg. Guszta. Kurva jó a grafika. Még a szőrök is látszanak. Hoppá! Ez szerintem a következő oldal. Na, olvassuk el, gyerekem. Azaz. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Igen. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Bizony. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Izgi gyerekeim, ez tetszetős a sztori is. Ajaj. Valami tré van. Na, eltűnt. Na, gyerekek. Ez felkelt. Ojjjj, dicsak. Azt a kurva. Szóval most kell a fegyver. Vigyázz! Igen, bika. Az igen. Tudom, volt gyerekjáték, jön ez az állat, hogy megy? Megy. Az. Lőjétek, bazd meg. Didn't see her. Could not see into bright light. A kurva anyát, csóró. Igen. Fasza. Fizetni fogunk. Elment a hulla. Jön. The page said to get into the light. Tudjuk a fénybe.
Igen, ott nem. Csak hol van még fény? My gun's out in the hall. Gotta get it back. De hogy kapsz el, kis köcsög? Ha elhagyja megtalálni egy biztonságos menedékből, közben harcolsz, hogy nem lesz elérhető. Mi a fasz? Safe Heavens. Biztos. Elmegy a fény, bazd meg. Itt van ez a fasz. Gyere, kis köcsög. Ugye ott lesz mögötted, bazd meg. Gaci. Fejezet vége. Most tuti az ellennel leszünk. Nem. He didn't have a heart. Igen, fel. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? Yeah. What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Hát igen. De hogy a kurva anyjába tűnt el? There's no rational explanation to what we just Hát saw. nincs. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but Hát ez az. that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Yeah. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. De jó. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Fasz a gyerekek, csórolnak annyi. There's one of the pages on the floor. Igen, tudom, azt akartam fölvenni. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Na tessék. Nem akarok olvasni most. Van még valami nyom? Nincs. Akkor csak olvasunk. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale. Wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her. Fasza. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance.
You found yourself trapped on the far side of the mirror. Fasza. Ez fasza, gyerekem. Itt aztán minden van. Más itt nincs. Találjátok ki, hol ment Nightingale. Jó, hát valahogy kitaláljuk. Ez mi? Elsősegély. Kell az nekem? Nem hiszem. Can't be opened on this side. Találok valami lapot a fegyverfejlesztéshez, az érdemes körülnézni. Csoró. Kinyírták a csajt is. Szegény. Még ez csak itt állt. Mindegy, a fegyverét elvettük. Na, akkor itt ez zsákutca minden téren. Mi van itt? Semmi. Hát akkor csak meg kell néznünk az oldalakat. Úgy látszik máshogy nem tudunk tovább menni. Na nézzük. Ja, itt van a bögre, igen, ezt már néztük. Mindig felvidít. Profiling, nem tudom, hogy van-e most. Nincs új. Akkor menjünk a táblához. Ügytábla. Na, itt vannak újdonságok. Nightingale megtámadott minket. A kurva anyját. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. Hát nincs. This is the case we must solve. Mi ez? Ez most ahová ment Nightingale? Ahová ment? Átfedés. Hát van, gondolom itt van valami. Hoppá, bocsánat. Sötétség része a dolognak. Lap szerint úgy tűnik, hogy Nightingale visszament az üstökös tóhoz, és ő egy taken, tehát egy elrabolt, egy elragadt. Aha, igen, ő az, szegény. Nézzük az eseteket. Fakultusz. Casey a faszektár rituálokat végez, hogy szörnyeket hozzon létre. Csoró. Az áldozat teste szervei írással borítottak a ládában talált lap. Micsoda? Azt nem értem. Doesn't make sense. Mi ez? Ki van benne? Szektáció. Kultikus szimbólumok. Az sem járja. Akkor csak a hullához, nem? Mi ez? A szekta célja. Ezt nem tudjuk. Nightingale volt az egyetlen áldozat, aki szörnyeteggé vált. A szekta gyilkosság áldozata szörnyeteggé vált. Az idejön. Szekta rituálé, mi ez? Nightingale az egyetlen áldozat. Miért nem váltak ők is szörnyekké a többi áldozaté? Aha. Ki tudja. Nem úgy néz ki, persze. Írással borítottak. Az írás a rituálé része? Hát lehet.
Elképzelhető különben. Abból fogjuk megtudni. Másik nincs is. Kéziratok vannak még, jó? Menjünk vissza az istökös tóhoz. Elvetnek, hát igen. Okay. Menjünk az istökös tóhoz, kövessük ezt a bánatot. Ó, az meg. Hát, jókor kapcsoltál. A 20 perc ezelőtt volt. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Fú. Két félkegyelmű, vazd meg. Húzunk innen a csába. Hát hiányzott. Ez jól sikerült. Mi az a víz? Szevasz, anyukám. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. De még ma? Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Na, van a Bright Falls térkép is. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Hol az autónk? Mit csinált az a jó gyerek? Itt leskelődsz itt. Mindjárt szemem váglak. Mi ez? Mercedo won't roll over on the issues. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. A Polgi. Joyjunk vissza a kocsihoz. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Jaj, Ready to go? Waiting on you. Én vezetek, ha menjünk. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. Na tessék, nem ér. He was chasing Ja, minket tényleg, aha. Ellenvéket. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Hogy akarják a véket ki, hogy akarja kiírni magát. Érdekes. Szekta hozza ki, nem hiszem. Visszatérés. The Hurt. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks.
átfelé is. Csak hol ölték meg? Ja, ezénél. Piknikező helynél. Hát azt hiszem, ezt viszont a következő videóban fogjuk felderíteni. Úgyhogy remélem tetszett ez a rész. Az első fejezet megvolt. Ez már a második, vagy a harmadik, már nem tudom. Egyre izgibb az ügy. Remélem nektek is tetszett. Találkozunk a következő részben is. Sziasztok!